Sziasztok! Én Tigershark vagyok. Itt is lennék egy újabb videóban, aminek a címe What? Szóval ebben a videóban mutatok nektek egy csatornát, aminek a címe Webwriters. Hát 4 percet töltötte fel a videót, 18 megtekintés. Nem tudom, hogy jól ejtettem-e. És szabaj. Befejeződött a nagy túrá részek feltöltése, remélem tetszik, nézzétek bőven. Vagyis nem bőven, hanem jó. Jó. Akkor ne is köszönnék tőletek, ha tetszett az a... és köszönnék tőletek, és indítom ezt a videót, és hogyha tetszik ez a videó, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Ennyi is lett volna ez a videó. Na, sziasztok!